Lenne egy kérésem. Vezesse már ki elénk ezt a szép mennyasszonyt. Mert szeretne a vőlegény mennyasszonyával mi hamarabb összebújni. Mi meg itt talán szép szeretnénk egy jó nagyot mulatni, a végén meg egy kicsit le is rúgni. Na. Egy picit várjatok. Vőlegény uram, hadd kérdezzem meg tőle. Miért okosabb a férfi, mint a nő? Ne súgjál, Lacikám. Majd úgyis neked kell megmondani. Egy kezdő. Csak mutatom. Igen, mert még nem nősült a vőlegény, most áll. Vőlegény uram, én megmondom helyetted. Jó. Azért, mert a Jóisten Évát nem az agyából, hanem a oldal. Hát, most már a vőlegényünk tudja ezt is. Veszítettünk. Hát egyet veszítettünk, de majd a következőre megfelelünk. Szépen, megkérlek titeket, gyertek, bejön, fáradjatok, bejön. Na, kedves érezzétek jó magatokat. Fáradjanak utánunk, a kocsiknak adjunk helyet. Kis türelmet. Szevasz, szia. Láttam reggel, nagyon siettél. Igen. Vőlegényünk Kostár János. Szüleivel itt megjelentünk ennél a tisztes háznál. Akkor szeretnék eszembe ide a lábamat. Először is köszöntöm az ittenieket. Jövetelem okát már elmondtam az ajtóba. Szeretnénk még egy szép mennyasszonyt kapni. János azt mondta nekem, hogy itt lakozik az ő párja. Ide jött már hozzá, nem is egyszer, kétszer, háromszor. Hát szeretnénk mi ezt a szép mennyasszonyt kikérni, és szeretnénk az Isten házába elvezetni. Hogy aztán majd ott a szentáldás után boldog legyen hitünk. Úgyhogy, kedves örömapa, az lenne a kérésem, hozzon ki nekünk egy szép mennyasszonyt. Lacikám, az örömapád nem áll csak valamit érni, majd én megengedem. Jó. Na várjuk akkor azt a szép mennyasszonyt. Mit hallunk, Jóska? Julis, meghiányodat adjuk félhez. Hát az egyike. Túl sok volt a kínálgatás. Visszafogjuk magunkat most már. Íme érkezik az ékes mennyasszony. Ismered vőlegény? Megismerem. Átvenném. Bemutatnám, megfordítom körbe, jó nézd meg, ő azt a szíved választotja? Nem ő a te szíved. Nem ő hozzájártál ide annyi sokszor? Nagyon fiatalka. Lacikám, fiatal. Hát ez még csipog. Kérnék egy olyat, aki már turbékot egyszer-kétszer a vőlegény. Vagy tapsot ennek a kis mennyecskének. Na most ha erre azt mondod ide, és akkor visszafordul. Hát alig bír ide érkezni. Na vőlegényünk! Ő adott nekünk inni a múltkor, mikor megszomjaztunk? Nem? Akkor nem voltál szabad. Biztos nem ő? Nem ő. Hölgyfély uram!
Hát ez még már kiturbékolta magát. Hát hozzon már nekünk egy... Bizony, tegnap pizzata is láttam a nádas. Hát válogatós a vőlegényünk. De akkor nem kell neki idegeskedni, megtanítja az rá. Na, Szabikám. Janikám. Na, akkor választunk egy másikat. Hát ilyen válogatós a vőlegény. Tessék már szépen. Hozd egy igazi mennyasszonyt, vagy... Tudom is én miért. Ajánljuk a vőlegényünk. Érkezik már az ékes mennyasszony gyönyörű csokréta a kezébe. Hát, na vőlegényünk. Ez se jó. Várjál, nézd meg rendesen. Hát, válogatós a vőlegényünk, pedig olyan gyönyörű ez a mennyasszony, hogy a festő se festetne egy szebbtől szebbet. Megvan mindene. Az biztos. Jaj, csak egy baja van. Nincs meg már minden foga. Hát túl sok magótágot lehet, az volt az oka. Na, Perdővel egyet nyugodtan boldogságot kívánok hozzá. Nem ő? Nem ő. Hát bocsánat, nem ő. A csokorja nem tetszett, lehet a vőlegényben. Hát érkezik megint egy gyönyörű szép világ. Na, hát várjál. Hát, itt van egy szép ékes bokréta. Ha, még mielőtt megkérdezem, mert elmondanám, ha nem viszed, én elviszem én. Na szóval. Jaj, ma kácsi, négy csak. Kácsi. Na szóval ő a te szíved választotja neki? Ígértél jegykedőt? Nagyon magas. Nagyon magas. Majd összemegy, ha így Összemegy a szajnalra. Hát kedves vendégeim, úgy látom, hogy velünk itt csak tréfálnak. Na de én komolyra fordítom a szavamat. A vőlegényünk párját én nagyon jól ismerem. János Vőfély úr, idegen hölgyeket ne hozzon nekem, mert ha nem tudja, hogy ki a vőlegényünk párja, én majd bemegyek és kikeresem azt a kutyapályát. Hát várjuk akkor az igazit. Nagyon szép volt. Mondani az öntem, hogy erre nem lehet, hogy itt elvegyék a mögöttem. Nem lehetne két esküvőt. Nagy tapsot, érkezik a mennyasszonyunk! A taps meg el. Elhangzott a taps. Szabikám, nincs visszaút. De nem hiszem el. Na, itt áll az ékes mennyasszony. Hófehér ruhája csillog-villog rajta. És ha rátekintünk, tündéri az arca. Ez az a lány, akinek házasságot ígértél? Hát, ha így áll a dolog, azt kívánom néktek, terjedjen sokáig a ti életetek. Kérném akkor azt a szép csokrot átadni, egy buszi kíséretébe. És akkor a vőlegényünknek, ha már sikerült választani, akkor átadnám a szót. Kedves vendégeim, most átadom a zenészeknek a kis programot, egy jó kis perdős táncot kérek minden kedves vendégtől. Na akkor hagyd szóljon a ritmus!